A videót támogatta a Hinode cégcsoport, a KGM márka Hargita és Maros megyei forgalmazója. Érdemes benézni hozzájuk a készlet erejéig minden SsangYong és KGM modell mellé 3 év vagy 50 000 kilométert adnak költség nélkül, ami tartalmazza az autók kötelező revízióját, de minden részletet az alábbi számokon megtaláltok. Kezdjük a tesztet! KGM Torres hibrid. Ezt vártunk mindannyian, mondhatom ezt szerintem mindenki nevében, aki a KGM vagy régi nevén SsangYong márkát szerette, hiszen a Torres egy nagyon kedvelt modell volt. Nagy családi autó ez nálunk a mi környékünkön. Felejtsük el a Q7-et, Q8-at, az óriási GLS Mercit, mindent, ami ezen a nagy kategóriába játszik. Hányat láttok az utakon? Ez, legalábbis itt Erdélyben mondhatom, hogy a nagy családi autó mérete, amit ez a Torres képvisel. Próbáltam ezt az autót, ha megnézitek a csatornát körülbelül januárban. Nagyon szerettem, magasan ülsz, tényleg az az érzésed van benne, hogy te vagy a király az úton. Viszont felróttunk az autónak 2 dolgot negatívumba. Az egyik az, hogy alacsony sebességeknél kicsit tehetetlen volt. Olyan darabos volt, úgy érezted valahogy, hogy úgy nem akarja annyira venni a kanyart. Viszont ez az új hibrid rendszer kiküszöbölte azt, hogy alul ne legyen ereje az autónak, szerintem még túl sok is. És a másik dolog, ami volt, az a fogyasztás, megpakolva családosan. Megnézhetitek a The Zone-nak is a Dunatúráján, hogy azért 10 liter fölött fogyasztott egy Torres, ahhoz képest, hogy 400 km volt a hatótávja. Haragszom egy picit rájuk, mert utána olvasva 2022 végén a KGM és a BYD aláírtak egy közös megállapodást arra, hogy kifejlesztik ezt a hibrid rendszert, ami ebben az autóban van, ugyanúgy, ahogy a BYD-t kifejlesztették, vagy az MG-t is például, ami ugyanez. Ehhez képest a KGM nagyon későn lépett. Tehát 2 évvel ezelőtt már kihozták az EVX-et, ugye a teljesen elektromos Torrest. Igaz, hogy Európába csak idén jött be, ugyanúgy, vagy tavaly télen, már nem tudom pontosan, de hogy ez az autó csak most került ide hozzánk ezzel a hajtással, ez nagy hiba volt szerintem. A korandóból vártuk mind azt, hogy legyen hibrid, lett a Torresből annál jobb. Nagy test, 30 000 eurós autó, és minden egyes olyan technikai, kényelmi és biztonsági funkciót ellát, ami egy normál embernek, egy normál családnak szükséges. Teljesen ledes első fényszóróink vannak, brutálisan világítanak, és amellett kinézetre pedig várod, hogy megszólaljon a Transformersből Megatron. Tehát konkrétan rád néz ez a fényszóró, amikor ott vagy, nyomok is egy hosszú fényt, szerencsére nyitva van az ablak, tehát brutál. Konkrétan látod, hogy jön egy vonat, ami mellől el kell szökni. Ezt a beosztást ezt ismerhetjük Jeepből, de itt pont nem annyi van, mint a Jeepnél. Nagyon szépen össze van hozva, akárhogy mondhatjuk, hogy ezt mondjuk másolták, ezt látjuk Tivolin is, ezt a kis piros akasztórészt, de az autó másképp teljesen egyedi lett. Ezek a fogantyúk díszek, de mégis kell hozzá, hogy mokányabbnak, még magasztosabb megjelenése legyen, még izmosabbnak tűnjön. Én szerintem a SsangYongnál ez az egyik legegyedibb látványterv. Tehát ebből látszik, hogy ebből jött az Action, ebből jött minden, ez egy nagyon csodálatos elgondolás volt. A nappali ledes fénynek a lámpatestje, ahogy meg van kockázva, hogy még tisztább, még egységesebb legyen a fény. Ugyanezt láthatjuk a hátsónál is. A felni elérhető 17, 18 vagy 20-as felnivel, mi a 20-ast kaptuk meg. A 20-as felnire őszintén szükség is van. Annyira erős lett ez a hibrid rendszer, hogy még ezt is képes lerúgni, hogyha az ember nagyon oda teszi a gázt. Úgyhogy kellett egy ekkora felni hozzá. A múltkori tesztben, hogyha megnéztétek, tele volt feliratozva az autó, ebben az esetben nincs feliratunk,
de a Hinodétől kaptuk ide, a Hinode KGM-től úgy, hogy ide most egy pillanatra fel is vetítjük az oldalára, nehogy valaki elfelejtse, a telefonszámokat itt alul látjátok. Ha megfigyelitek ezeket a vonalakat, megette a régi videón az írás, az a nagy döjtött S betű, a sok telefonszám, a logók, minden, de már ennek a Torresnek megvolt az a sziluettje az oldalán, ami olyan volt, mint egy Action esetében. Tehát ettől látod azt, hogy ezt az óriási tepsi, hosszú, egybe két ajtót valahogy egy picit összeolvassza, kicsi autósítja. Elmondom nektek, más színekben ez még jobban kijön. Fekete tető miatt lehet kombinálni a színeket, vagy kérheted egybe színbe. Itt a következő A-listába bevágva meglátjátok a választást. Én mindenképp a 20-as kereket kérném, csak azért, mert megjelenésbe ez néz ki úgy, hogy kitölti a kerékjárati ívet. Őszintén 17-esen nem láttam, úgyhogy nem tudom, hogy mi a helyzet. Egy hosszú éllel jövünk végig az oldalán, és ebből is folytatódik az a lámpa, ami számomra egy kedvenc. Tehát én úgy tudom elképzelni, hogy valaki azt mondta a SsangYongnál tervezőnek, hogy kicsi barátom, teljesen full LED lámpát nem fogsz tudni tervezni, úgyhogy férjünk bele úgy, hogy kicsit régi, kicsit új, de mégis nagyon jó nézzen ki. Hát itt van. Ennél is tökéletesen, szépen, egységesen belejön a fény. Itt van a tolatólámpánk, itt van az indexünk, ez a féklámpánk konkrétan meg itt középen, ezt látjátok is most. Nézzétek meg, milyen szép kicsi szemcsékből, mint a gyöngyökből állna a hátsó lámpa konkrétan. Ide kapjuk meg a KGM hibrid feliratot, hogy mindenki tisztában legyen vele, hogy ez nem csak egy sima 1.5-ös turbó, hanem ebben benne van a plusz 160 lovas villanymotor is. A múltkori tesztben is elmondtam, hogy nekem tetszik ez a csomagtartó, bármennyire megosztja az embereket, olyan régi, old school, retrós, terepjárós, mintha ott lenne berejtve a pótkerekünk, pedig nincs, és ezzel a fogantyúval, mintha arrafele ki tudnánk nyitni, pedig csak egyszerűen megnyomjuk, és motoros csomagtérajtónk van. 703 liter, tehát 703. Bármit befér ide, tényleg, akárhány repülős bőrönt fel a plafonig. Ha le akarod hajtani a hátsó üléseket, akkor 1526 literes lesz. Brutális, na tényleg óriási, tágas, 2,6 méter, majdnem 2,7 méter a tengelytávunk. 4,7 méter felett van maga az egész autó, tehát ez nem mondhatja senki, hogy ez egy kis autó. Egy 7-es BMW 20 centivel hosszabb, csak azért, hogy érezzük a különbségeket, hogy a luxus vagy a legnagyobb prémium és e között méretben hol a különbség. Nekem nagyon tetszik ez a kis hátsó szárny és a cápa antenna, amit már BMW-kről is ismerhetünk. Körbejárva tényleg azt lehet mondani, hogy nincs olyan pontja az autónak, amit az ember szégyelne, mert egyszerűen tényleg nincs. Nagyon szép. Ez a tetővonal, ami még sok mindenkit megoszt, de ebbe a fekete színbe szerintem tökéletesen leplezi. Az egésznek lesz egy ilyen papucs formája. Hajónak, tényleg hajó. Az este volt egy ilyen tapasztalat a parkolóban, hogy felnyitott csomagtartóval, hátulra azt hiszik róla, hogy Range Rover. Tehát kérdezték, hogy 100 000 felett van, és mondtam, nem, 30 000 felett van éppen csak. Úgyhogy ez az autó, ez tényleg árába, teljesítményébe, értékébe teljesen képviseli azt, amit egy családi SUV kell képviseljen. Nézzétek meg csak a tükröket is, tehát mint egy kamionon. Bele van építve a kanyarjelző, ez se a legmodernebb, vékony, pici ilyen design tükör, vagy valami, nem. Ilyen vastag tartója van. Tehát erre az autóra ránézel, ez maszkulin, ez erős, ez izmos. Üljünk be, nézzük meg belülről, bár tényleg onnan se tudok nagyon újdonságot mutatni a kijelző tartalmán kívül, mert mindenen végigmentünk már a régi Torres tesztben, de azért ez most egy más színűbe eltér, akkor a fehér volt nálunk, ez most a világos bézs változat, nekem a fehér a kedvencem, de ez is ezzel a belső csíkkal, színen, jaj, és mi mutassunk meg valamit tényleg, hátsó tér. Tehát ezt érdemes így megnézni, hogy mekkorát nyílik az ajtó, és be is ülök. Tehát rám beállítva tökéletes ülésekkel, még mindig van 5 újnyi. Az első ülésig én 1,80 magas vagyok, 85 kg körül, hátul 2 fokozatú ülésfűtés alapból, rolló és sötétítés a hátsó ablakon, puhított könyöklőrész, izofixek, lehajtható könyöklő, hátul is tökéletesen varrott ülések, 2 Type-C, akasztó, akár tabletet be tudunk ide tenni, vagy 2 darab fogast, ruhát, bármit fel tudunk akasztani. Nem tudok belekötni egyszerűen. Nézzétek meg, a lába mellett még mekkora hely van. Milyen vastag a küszöb. Minden levédve, legéderezve a küszöbnek az alja, ne. Tehát nem sporolnak. Tényleg nem sporoltak. Nem azt érzed, hogy ki van hagyva belőle a fillér.
és a csukódás. Ezt a régibe is mutattam, hogy kifogástalan. Beülve a Torresbe nincs akkora meglepetés, hiszen ebben az évben volt az, hogy leteszteltem a J116-os verzióját, ugye gyönyörű anyagokkal dolgoztak, szép az összeillesztés. Én azt mondom, hogy sokkal szebben tudják megoldani a fényjátékokat, mint nagyon sok márka. Nagy ebbe az autóba a kormány, bár lehet azért, hogy egy nagy utazós feelingje legyen, ezt elmondtam már régi tesztben is. Ha körbenézünk, mindenünk puhított, tehát azért figyeljük meg azt, hogy azok a márkák, akikre eddig felnéztünk, és ezeket mind elfelejtették, itt be van pótolva. Nagyon próbálja Dél-Korea ugyanúgy felvenni a versenyt, mint Kína. Tehát ahogy elmondtam a kinti részben is, közös munkával, közös fejlesztésekkel, ők is próbálják tartani azt a szintet, amit a piac már szerintem ma elvár, vagy el kellene várjon kliens szemszögből. Tehát mindenképp, ha új autót akarsz venni, ne maradj meg annál a klisénél, hogy most muszáj német legyen, inkább veszek egy német használtat pár évesen. Nézzétek meg az új autókat, nézzétek meg, mert érdemes. Egyszerűen az üléstartás, üléspozíció, akkor is elmondtam, hogy egy picit nagyobb emberekre van szerintem ez az autó maga behangolva, kitalálva, de én is kényelmesen vagyok, viszont még simán beleférnék, tart az ülés. Ugyanúgy itt ez a pici váltókapcsoló, tehát maga kinézetbe nem változik semmi. A kijelzőnkön látunk különbséget, valamint az, hogy most milyen módban vagyunk. Ugye az autónak 3 üzemmódja van. Most nem megyek végig még egyszer a beltéren olyan részletekbe, mint az előző Torres tesztbe, azt ha meg akarjátok nézni, akkor ide kattintva megtehetitek, viszont ha körbenéztek, látjátok tisztán, hogy itt nem spóroltak. Nem érzed azt, hogy itt szegény szag lenne, ahogy Vályi Pista mondja, tehát itt tényleg nem érzed azt, hogy ebből az autóból kihagytak volna valamit, itt akarták volna megfogni a pénzt, hogy éppen most neked valamit kispóroljanak belőle. Tényleg nem érzem azt. Azt, hogy dizájnra kinek nem tetszik, azt, hogy ide belóg ez a lebegő középkonzol, alája van tárolórekeszünk, de igazából nagyon kevés dolgot teszel ide, pont amiatt, hogy nehéz elérni. Ilyen apróságokon ne akadjunk le, de vegyük észre azt, hogy van nagy ajtózsebünk, van 2 nagy pohártartón középen, fel lehet ezt az autót extrázni a végtelenségig, ülés szellőztetéssel, hátul az ülésfűtés már alap, itt is az ülésünket tudjuk innen hajtogatni, hogyha a hátsó ülő kényelmesebben szeretne ülni, és a sofőr nem tud odafigyelni, akkor ő meg tudja oldani. Tehát azok a kényelmi funkciók, amik egy ekkora autótól elvárhatók, azok ebben mind benne vannak. Itt vagyunk Marosvásárhelyen, a KGM szalontól indulunk, megyünk itt egy kört a városba, itt is fogjuk leforgatni az autót, mivel még csak piros rendszámunk is van hozzá, próba még mellé, annyira új. Én szívből örülök, nagyon-nagyon vártam, tényleg nagyon vártam, mert ez lesz az az opció, ami ezt az autót végtelenül eladhatóvá teszi, végtelenül. Tolató kamera minősége az szokásosan jó. Az idő minősége, ami most mai nap nem sikerült jól. És igen, már is érzik azt, hogy az egyik hibáját már is az autó legyötörte, tehát nagyon könnyen mozdul, pedig egy nagy test. Megvan ez az alap búgó elektromos hang. Addig is meg szeretném köszönni a Hyundai Car Expertnek, itt vagyunk Marosvásárhelyen a KGM szalonnál, mint ahogy már elmondtam. Ki tudjátok próbálni az autót, hogyha szeretnétek.
A tesztvezetés szerintem hamarosan Hargita megyében is lesz, csak tudjanak beíródni forgalomba. A gépek. Eszméletlen milyen forgalom lett itt. Én 10 éve voltam itt egyetemen, ide jártam a Szapienciára, de akkor is egy nagyvárosnak számított. És nagyon-nagyon-nagyon agilis. Most ezt viccen kívül mondom, érzésre a kormánynak még a fogása is megváltozott. Tehát a tartása, a visszajelzése. Tehát annyira agilis lett vezetni, mint egy korandót. Eszméletlen. Egy ekkora testet nagyon leplezi a hibrid hajtás miatt. És folyamatosan jelez, hol a távolság, hol a sebesség túllépés miatt, de figyeljétek meg! Egyből ránt. Hatalmasan jó a gázreakció. Hatalmasan jó. Ugye a legutóbbi tesztben a BYD CU DMI teszteltem, amiben ugyanez a hibrid rendszer van, viszont a motorod szívómotor. Ez egy picit idegesebb ez a gép, ezt kell mondjam. Érzik, hogy nagy a test, azért úgy húztam össze magam most is, hogy vajon a tábla mellett elfér-e, de jó a fék. Fú, hát a gáz az kegyetlen. Ennyire benyomom, és már pergeti is le. Erőből nincs hiány. Ez biztos. Tehát erőből. Azzal nem lesz bajunk, hogy nem tudunk időbe besorolni valahová. Nagyon agilis, nagyon stabil. Megmerem kockáztatni, hogy sokkal stabilabb maga a kormányérzet. Pedig nem vagyok sportmódban, komfortmódban vagyunk. Fú. Azt a egyből ránt. Nem győzöm ezt eléggé hangsúlyozni. Megoldották azt, ami a Torresnek egy baja volt. Hibája, mondjam úgy, hogy hibája, inkább idézőjelben. Azt a mindenit. Várom, picit érjünk bennébb, hogy egy-két kanyaros részen, hogy fordul, de nagyon jó érzés, ahogy feszes, azonnal reagál. Most 40-nel megyünk, de érzik, hogy mozdasz a kormányon, tehát a pici mozgásokra is szépen reagál. Nem tűr akkorát, mint mondjuk egy MG, az egy kicsit mindig direktebb, sportosabb. De hogy húz Istenem! Talán hátsó kerekesben még jobban ki tudná használni ezt a hajtásláncot, de sokkal biztonságosabb az, hogy az első kerékre rakták, tehát ez nem kérdés. Ebből egy jó autó lett, nagyon. Nagyon-nagyon. Ha végignézitek az árlistát, szerintem tökéletesen indokolt minden utolsó opció, minden, ezért az árért, 30 000-nél egy picivel több. Valóban értéket kapsz. Azt hiszem promócióstól, mindenestől 30 körül van. De ez a jövő hajtása hiányzott belőle. Ez a dual módos hibrid hajtás, amikor vagy csak tiszta villanyból mész, vagy a motor képes töltögetni az aksit és az hajtani a villanymotort, vagy pedig a kerekekre is erőt ad. Optimalizálták a hajtást ehhez a testhez. Szerintem turbó nélkül a szívó verzióba nem ennyire élvezhető az autó, mint így. Sokkal jobbat ránt, sokkal szebben megy, nem olyan hangos a motor akkor sem, amikor be kell csatlakozzon. Ez az autó, amikor be fog járatódni és lejön a fogyasztása 6 literre, akkor nagyon-nagyon-nagyon sok mindenki meg fog lepődni. Én, hogy őszinte legyek veletek, én a korandóba vártam volna nagyon ezt a hajtást, de valószínű, hogy nem is lesz.
Nem láttam egyetlen cikket, vagy semmit arról, hogy ezt az autót, tehát hogy azt a modellt felújítanák, de ennek a Torresnek ennek nagyon-nagyon kellett, mert ez egy különleges modellje a KGM-nek szerintem dizájnban is, nem hiába követi az új Musso is ezt a dizájn nyelvet, ezt a Transformers-es, Mokán sztorit. Csendes, tényleg azt mondhatom, hogy nagyon csendes. Egyszer az én fülemnek ez már bőven jó, egy ilyen nagy zajos városi forgalomnál, ahol 4 sávon megyünk. Szerintem ez korrekt. Ezek a hangocskák, ezek még mindig a vicces koreai hangocskák, hol túl hangosak, hol egy picit idegesítőek, hol viccesek, de ezt egy gombonyomással ki lehet szedni, és én például úgy vagyok, hogy ezek a dolgok nem zavarnak. Ugye a kijelzőnél ezt már múltkor is láttuk, hogy innen lehet egy csomó mindent elindítani, kerestük kamerát, mindent, hogy külön hol lehetne, aztán rájöttünk. Ha nem ismerném a mostani forgalmat, a mostani hibrideket, hogy mennyire fel van gyorsulva maga ez az egész történet, akkor azt mondanám, hogy túl erős ez a rendszer bele, de nem igaz. Száraz úton, jó gumival, főleg hosszúban eszméletlen jó érzés lehet ezt kipróbálni. Mi is meg fogjuk nézni, hogyha kicsit javul az időjárás, de így is már teljesen tisztán levehető, hogy ez egy erős és dinamikus autó lett. Nem csak nagy, nem csak kényelmes, hanem erős és dinamikus is lett. Semmiképp nem sportautós kategória, sem vezetési élményre, semmire, tehát azt felejts el, aki sportos autót keres. Inkább lesz ebből egy olyan régi pályázós romboló, mint mondjuk egy Q7, amilyen volt, hogy felálltál a balsávra, és lenyomtál mindenkit. Tehát inkább hasonlítanám ahhoz, mint bármilyen sportos SUV-hoz. Mert nagy, kényelmes, erős, és anélkül erős, hogy megenni a pénztárcádat. Ez most egy nagyon-nagyon fontos kritérium az emberek szemében. Tehát oda kezdtünk kerülni, hogy a vezetési segédletek minden autóban standard lett, ezzel tudnak most már nyerni, hogy minden puha, nem sóriás, bármihez érsz, azt érzed, hogy figyeltek rád. Na, ez az, amit már nem kerget az európai autógyártás, ezt az érzést. És ők egyre jobban megadják a tiszteletet nekünk. Saját maguknak, kezdjük onnan, hogy saját maguknak is, de nekünk is. Nem tudom, na, hova lehet nagyobb igénye egy embernek. Én 1300-as Dacia-val kezdtem, amit 1957-ben rajzoltak le először, talán 68-tól gyártották, ha jól emlékszem. Lehet, hogy hülyeséget mondok, tehát ne vegyétek ezt most készpénznek, de az az autó az még olyan volt, hogy rá kellett üssek a műszerfalra, hogy a benzinórát lássam, hogy egyáltalán van-e benne üzemanyag. A ralant indűzni 30 km/h eldugult, ki kellett fújni, és azzal is eljutottunk mindenhova. Most pedig annyira kényelmesek kezdünk lenni, hogyha egy autóból hiányzik egy apró részlet, vagy valami, nekiállunk, futunk el, hogy nekünk nem kell. De legyünk kritikusok annyira az európaiakkal most, mint régebben, amennyire voltunk a kínaival vagy a japánnal, akin láttuk, hogy csak próbálkozik. Na most ugyanez vehető észre Európán. Próbálkozik utolérni hirtelen ezt a fejlődést, amit ezek letettek az asztalra, de nem megy. Ha utol akarnák érni, akkor pénzbe, árérték arányban nem tudnák, egyszerűen nem tudják adni. Nem tudják adni. Úgy van berendezkedve az egész gazdaságuk, működésük, fizetéseik, logisztika, minden, hogy ők erre nem képesek. Úgy képzelem el ezt az egész történetet most, hogy még egy kicsi hasonlatot mondjak itt a lámpánál, hogy nálunk a városok már ki vannak alakulva, régiek, tudnak fejlődni, de úgy tudnak fejlődni, hogy terjeszkednek kifele, a külső rész általában az új lakóparkok, negyedek, a tervezettebb utcák, tervezettebb ipari zónák. Picit az európai autógyártása is ez érvényes, hogy megvannak azok a standardok, amihez tartsák magukat, ragaszkodnak, és a fejlődés az olyan, mintha örökké ehhez hozzá lenne téve, nincs egy olyan, hogy veszünk egy új lapot és előről tervezünk mindent. Na, ez hiányzik belőlük. Valószínűleg nem azért hiányzik, mert nem lennének rá képesek, hanem egyszerűen időbe, technológiába, engedélyekbe nem tudják kivitelezni. Minden bürokrácia, minden úgy meglassítja. El tudom képzelni egy ilyen autónak, amíg elfogadják, hát... Na, ez az, ami egy óriási különbség, és ez az, amit, hogyha nem vallunk be,
hogy ezen nem változtatunk, ezen a szemléleten, bár nem is biztos, hogy kell, de amíg ezt nem valljuk be, addig gazdaságilag sehol nem leszünk Kínához képest. És nem is biztos, hogy kell, mert nagyon-nagyon jó termékeket kezdenek adni mindenkinek. Tehát, csak ez a forgalom ne lenne. Ugye nagy azért ez a város, így mikor már az egyetemisták minden visszajött, azért 200 000 fölött van a lakosság, és az érződik is. Csendben, nyugalomban, magasan ülsz. Tényleg, én még le is szoktam engedni teljesen az ülést, de ahogy a régi tesztben is mutattam, fel tudsz jönni egészen a plafonba, tehát minden gond nélkül. A fék az eszméletlenül jól reagál. Valószínű, hogy feszesre állították pont amiatt, hogy erős az autó, és ha valaki megijed az erejétől, akkor azonnal tudjon megállni. Tehát mindenképpen érződik az autón az, hogy minden olyan nagyon gondolatra működik. És ez fontos. Ahhoz, hogy egy autót jónak tudj mondani, ez nagyon-nagyon fontos. Minél nagyobb a távolság, a gondolat, a cselekvés és a reakció között, annál rosszabb az autó. Elégedett vagyok a Torres hibriddel, picit erős lett, tehát eco-módban használva sokkal-sokkal jobb vezetési élményt ad, mint komfortba vagy sportba. 60 felett lehet tényleg kifogástalanul kiautózni azt, amit ez az autó tud. Fogyasztása most tényleg új az autó, még nem látjuk szemmel, de tudjuk a gyártól, tudjuk más márkáknak ugyanezt a rendszerét használva 6 liter lesz az átlagfogyasztása, ami egy ekkora testtől brutálisan jó. Tehát egybe azt tudom mondani, családi autóként mindenki próbálja ki a Torres hibridet, mielőtt döntene egy másik márka mellett, vagy egy másik modell mellett, mert 30 000 euróért ekkora méretet, ilyen technikát, ilyen biztonsági rendszert és ilyen fedélzeti szórakoztató rendszert egybe, ilyen külsőt, ami mondhatjuk, hogy egyedina bárki bármit mond és nem csúnya, egyedien szép inkább, mondjam így, egy drabális, tényleg utolsó generációs cucc. A design az tényleg nem a legújabb, de szerintem pont ez sok mindenkinek, ez a fele-felibe, kicsit retro, kicsit új design tetszeni fog. Nem maradt más hátra, mint hogy megköszönjem a Hinode Car Expertnek, hogy újra ideadták ezt a KGM Torres hibridet. Most visszük vissza Vásárhelyre a szalomba, látogassátok meg őket, a György Dózsa 274 szám alatt vannak, a Suzuki és az MG szalon mellett. Vigyázzatok magatokra, jó autózást, köszi szépen, hogy velem voltatok, sziasztok!